Szerintem egy adott zenei korszakot akkor lehet igazán jól megismerni, hogyha legalább alapvetően helyreállítjuk azokat az akusztikai viszonyokat, amikor ezek a művek születtek. Tehát itt a régi hangszereknek nem csak az a lényegük, hogy régiek, meg hogy ebben lehet menőzni, hanem ezek egy teljesen más hangképet adnak. Az arányok egymáshoz képest nagyon más milyenek, ugye ezek ugye mind-mind más végeredményt hoznak, mint egy most eladás, és szerintem ezért érdemes foglalkozni vele, mert egyszerűen közelebb kerülünk azokhoz a művekhez, amiket játszunk, illetve ahhoz a korszakhoz, amelynek a műveit játszuk. Ez a Linus Atya táncai című produkció, ez az Országos Széchenyi Könyvtárban őrzött úgynevezett Linus kéziraton alapul. Ez egy ilyen kis könyvecske, aminek az eredetéről nem lehet túl sokat tudni. 1956-ban ez csak azt hiszem a Kisszelli Múzeumon keresztül került a Széchenyi Könyvtárba. Ez egy ilyen nagyon pici könyv, amiben egy hegedülni tudó egyen írt le olyan dallamokat, amiket ő tudott eljátszani. Ezt a személyt ismerjük, mert hogy ő ráírta a könyveskére azt, hogy ezt Páter Linus, tehát Linus atyának a kis könyve. Ebben mindenféle táncdalamok vannak ebből a korszakból, olyanok is, amelyeket más forrásokból esetleg ismerünk, de nagyrészt olyanok, amelyek máshonnan egyáltalán nem ismertek. Ami a nehézségét okozza ennek a forrásnak, az két dolog. Egyrészt, hogy a dallamok elég nehézkesen vannak néha leírva, tehát sokat kellett gondolkozni azon, hogy valójában mire gondolta leírjuk, hogyan működik ez. Persze ehhez segítséget nyújtott az, hogy van azért egy-két konkordancia más korabeli forrásokban, és akkor az alapján rekonstruálni lehetett, hogy minek kellene szólnia. A nagyobb probléma az, vagyis hát számunkra elsőre a nagyobb probléma az, hogy ezek csak dallamok. És és hát ugye persze itt lehet gondolkozni, hogy ezt annak idején hogyan adták elő, ugye nem túl bonyolult zenékről van szó, tehát elképzelhető az is, hogy tényleg csak az ilyen legegyszerűbb, mit tudom, lamp vagy gitár kísérettel kísérték, de azt gondoltam, hogy sokkal átélhetőbb lenne, hogyha ehhez lenne egy méltó kíséret, tehát egy ilyen, ami nem csak ilyen jó értelembe vett primitív módon kíséri, hanem egy rendes négyszállamú felrakása, amiben azért vannak esetleg imitációk is, meg egy-két ilyen nagyon finom zeneszerzői dolgok, és hát az egész ráadásul meg van hangszerelve egy ilyen nagyobb együttesre, ami ennek a forrásnak viszont egy ilyen nagy előnye, hogy itt a dalamok láthatólag nem össze-vissza vannak benne, hanem azok egy koncepciót képviselnek. Tehát, hogy látszik, hogy ez ilyen szvitek sorozata lehetett. Egyes feltételezések szerint ezeket egy ilyen iskolai drámajátékhoz állíthatták össze, de ez csak feltételezés. És tehát, hogy miután tulajdonképpen vannak jó dalmaink, ezek jó sorrendben jönnek egymás után, tehát hogy érdekes, meg változatos, ahogy jönnek egymás után. Itt már tényleg csak azt kellett, hogy ez valami olyan köntöst kapjon, amitől ez átélhetővé válik. Johann Sebastian Bach Cantata Burlesque című művét fogjuk hallani. Ennek van egy közkeleti magyar neve, de ezt most nem árulom el. Aki eljön a koncertre, az azonnal fel fogja ismerni, hogy melyik műről van szó, vagy lehet, hogy valakik a Bach műjegyzékszám alapján is tudják, de ez legyen kvázi meglepetés. Ez egy olyan darab, ami azt állítja egymással szemben, hogy hogyan hegedültek abba az időben úgymond a művészi hegedűsök, tehát azon belül is azok, akik ezt a francia stílust művelték, ami ugye a németek szemébe a par excellence legnagyobb művészet volt, legnagyobb zeneművészet volt 1700 körül, és ez van szembeállítva hát azzal, ahogy tulajdonképpen a közönséges hegedűsök, vagy ahogy mondjuk a Bachot kölcsönözzem, úgynevezett sörhegedűsök játszottak. Ugye ez nyilván azt mutatja, hogy az ilyen mondjuk így a népzenei gyakorlat, vagy szóval olyan gyakorlat, ami nem a legkifonultabb volt, az milyen lehetett. És ugye ebben az a nagyon érdekes, hogy itt két hegedűs szerepel benne, de ezek nem játszanak együtt, hanem egymás után mindig.
kicsit olyan, mint a művész Szeged is előadná az ő repertoárját, és a másik pedig megpróbálná leutánozni azt. Azokat a hegedűsöket értették, akik így a városi kocsmákban hegedültek, meg a vásárokon, meg tehát akik az ilyen közzenéket adták elő, hogy így mondjam, és ugye őket állították szembe az igazi hegedűsökkel, akik mondjuk akár az udvartartásban játszottak, de akár mondjuk csak a Bach esetében a Lipcsében a Tamás templomban hegedültek. Én alakítom a művészi hegedűst, a sörhegedűst pedig Vizeli Máté alakítja, akit valószínűleg sokan a népzenei szcénából ismernek, de ő klasszikus hegedűn és ugyanolyan kiváló, és hát nagyon jól ért ahhoz, hogy hogyan kell a klasszikus hegedű technikát vegyíteni az ilyen népzenéből leszűrt eredményekkel. Ajánlom azoknak, akik újdonságra vágynak, hiszen olyan dolgokat is fognak itt hallani, amit biztos vagyok benne, hogy nem hallottak korábban még így. Illetve nem csak így, hanem egyáltalán nem hallhatták ezt máshol. De ajánlom azoknak is, akik a régi dolgokat szeretik, mert egyrészt lesznek tényleg több száz évvel ezelőtt írt darabok, másrészt pedig azért ez a Linus Atya táncai, ez is egy abszolút ilyen stílushű, és tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy korhű feldolgozása az Országos Széchenyi Könyvtárban őrzött kéziratnak.